Szevasztok emberek, én Kól vagyok és bejelentenék valamit. Ugyebár elértem a 200 feliratkozatot már jó ideje, már 390 van azóta. Szóval köszönöm nektek, hogy ennyien feliratkoztatok, néztek a videóimat és néztek továbbra is. Nem sokára szerintem meg lesz a Social Blade Partnership is, és szerintem a SimCity-t is meg fogom venni. Mert megtetszett most így, ahogy néztem, de szerintem jó játék is lehet igazából. Mert hát nem tudom, jó játék lehet, néztem sok videót róla és eléggé sok nézettség is van rajtuk, meg jó is, hogy jól néz ki a játék is, élvezhető lesz szerintem, meg hát jó stratégiai, jó sokba veszi fel gondolom, ha ilyen grafikája van azért. Kerestem letöltési lehetőségeket is igazából, és hát nem nagyon adta, szóval így nem találtam letöltési linket, ami én így tudtam volna játszani. Jó volt letöltési link végül is, ami ez ki kellett volna tölteni egy ilyen survey szarságot, csak hát az meg pénzbe került, szóval így fail. Nem baj, megveszem a játékot. Először megnézem Tesco-ban, ott mindig volt sok minden. Aztán nincs Tesco-ban, akkor meg muszáj 576-ba megvennem 12 000-ért. De nem baj, mégis van bőven money. És ugye mondtam, a Social Blade Partnership meg lesz, akkor ugyebár megtekintésre is fogok pénzt kapni. Ami jó lesz, és akkor még több játékot tudok majd megvenni, meg jobb gépem lesz, jobban fogja bírni, meg ilyesmi. Szóval nézzétek tovább is a videóimat, értkezzetek fel még többen, osszátok meg Facebookon, Twitteren a csatornát, videóimat, mindent, amit csak tudtok. És hát minden videót lájkoljatok, kommenteljetek bátran. Kérdéstek van, akkor a e-mailemre kola9819@gmail.com tudtok feltenni kérdéseket, akármikor elolvasom, válaszolok rá. Na, ennyi lenne, köszönöm a feliratkozókat, nagyon jó érzés volt, és a megtekintés is majdnem eléri a 10 000-et már összesen. Szóval köszönöm, szevasztok!